Vendégem a stúdióban Kisházi Antónia, a Válasszon jövőt Kiskun Lokálpatrióta Egyesület képviselőjelöltje. Üdvözlöm a stúdióban. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy itt lehetek, és szeretettel üdvözlöm Önt is, és a nézőket is. Arra szeretném megkérni először, hogy mutatkozzon be. Kisházi Antónia vagyok, körülbelül 40 éve élek Kecskeméten. Azt a választókörzetet, amit jelöltként szeretnék megnyerni, és szeretném szolgálni az ott élőket, különösen ismerem, mert ott kezdtem kecskeméti életemet. A mai napig a Czolnál térre járok körzeti orvoshoz, nagyon sok rokonom, barátom, ismerősöm él a területen. Az ELTE-n végeztem, nyelvszakos tanár vagyok, a Bábel Nyelvstúdió és idegen nyelvű könyvesbolt kapcsán ismerhetnek a városban. Egyébként a közélet is érdekel, az Értékmegőrzési Bizottságnak egy ideig tagja voltam, előtte és utána is figyelemmel kísértem a városban történő közéleti eseményeket. Amikor jött ez a lehetőség, hogy egy civil egyesülethez csatlakozhatok, akik a városnak a pártpolitikától független problémáinak, nehézségeinek megoldását tűzték zászlajukra, akkor örömmel csatlakoztam hozzájuk, és így akkor aktívabban veszek részt a közéletben. Milyennek látja a 9-es számú egyéni választókörzetnek a jelenlegi állapotát, helyzetét? Ez a választókerület, ez egy gyöngyszem. Nagyon sok olyan része van, ami 400-500 méterre, 1 kilométerre sincs a belvárostól, hivatalosan is a belvároshoz tartozik. Hallatlanul szép természeti és építészeti értékei vannak, amik egy kicsit elhanyagoltak, és ezeknek az ott élőknek a sorsa nagyobb odafigyelést igényel. A választókerület azért foglalható nehezen egy mondatban össze, mert a lakótelepi problémáktól, ami ugye a Rávágy tér, Bajcsi, a Mezei utca, ugye az emeletes házak, a Műkertvárosnak egy része ehhez a területhez tartozik. A Praktiker áruház mögötti Zöldfó utca, Zsinór utca és nagyon sok egyéb utca is ehhez a területhez tartozik. Tehát láthatóan egy kicsit nem feltétlenül az ott élők problémái vagy nehézségei szerint összeállt választókerületről van szó, és a cél az lenne, hogy valahogy megoldjuk az összeset az ott élők bevonásával. Képviselőjelölt asszony, még 2 perc, 31 másodperc van hátra a beszélgetésünkből. Nézzük akkor, hogy milyen célokkal, tervekkel vágna neki egy képviselői munkának. A képviselőjelöltnek mindenképpen a változás kell, hogy legyen a célja, mert azért indul, mert azzal a helyzettel, ami van, nincs tökéletesen megelégedve. De az önös cél az nem vezet sehova. Tehát akkor alakulnak ki a célok, hogyha az ottani polgárokkal eddig folytatott beszélgetések után még inkább meg tudom ismerni, hogy milyen célok vannak, az pedig az ott lakók problémáinak a megoldása. Ezek a lakatlan házak, egyesek által megszállt lakatlan házaktól, a közbiztonság javításán keresztül, a zöld felületek megújításáig, rendben tartásáig, rendszeres karbantartásáig terjednek, és bővülnek azokkal a kérésekkel, amit az ott lakók felé intéznek, majd remélhetőleg. Még 1 perc, 39 másodpercünk van hátra. Zárszóként mi az, amit hozzá szeretne még tenni? Kérem, szavazzanak a Válasszon jövőt Kiskun Lokálpatrióta Egyesületre. Mi a kecskeméti polgárok közösségének építését, problémáinak megoldását tűztük zászlónkra, pártpolitikától függetlenül. Nagyon sok civil van köztünk, akik nem köteleződtek el úgy, mint én, egy párt irányába sem, soha, nem voltunk párttagok, de szeretnénk azt az értéket, amit Kecskemét képvisel, kiemelni, és azokat a szépségeket, ami a városrészben van, megerősíteni, a problémákat pedig megoldani. Köszönöm szépen, hogy itt volt a stúdióban. Köszönöm a meghívást.